Sziasztok! Nagyon nyár van, úgyhogy amikor így van témám, meg időm, akkor be fogok jelentkezni, függetlenül attól, hogy milyen nap van, vagy mi történik. Egy gyors közleményt engedjetek meg nekem. A csütörtökön kezdődő 3 napos traumakötést megtörő workshopra még van pár hely, úgyhogy várlak szeretettel, ne szenvedj, mert rengeteg módja van annak, hogy meg tud magadat nyugtatni, illetve megtudhatod azt is, hogy ahhoz, hogy abszolút el tudjál szakadni igazából, mi mindenre van szükséged. Mindezt játékos feladatokkal tűzdelve, amik megerősítenek abban, hogy jól döntöttél. Szóval hidd el nekem, hogy ez a 6 óra, amit 3-szor 2 órában eltöltesz velem, illetve a sorstásaiddal, én azt gondolom, hogy meghatározó lesz, és nem csak abban, hogy hogyan tudsz elszakadni ettől a kapcsolódástól, hanem abban is, hogy a későbbiekben hogyan tudsz sikeresebb módon gondolkodni, hogy úgy mondjam. Ez most ilyen nagyon ezoszpirin hangzott, én ezt tudom, ugyanúgy, mint ahogy a címe is elég béna, ez a traumakötést megtörő workshop, de hát nem lehet ezt, azt hiszem, röviden ennél jobban megfogalmazni. Igazából, szóval egy a lényeg, hogy várlak szeretettel, és tarts velünk, hogyha úgy gondolod, a képernyőn látható linken mindenféle információt megtalálsz erről az egészről. Egyébként szeptemberig már csak egyetlen egy ilyen lesz, augusztus 13-ától 15-ig, ott annyi lesz a változatosság, hogy ez egy olyan 3 napos alkalom lesz, a kedd, szerda és csütörtök lesz az alkalmaknak a napja, tehát nem esik bele a péntek, illetve a szombat. Nos, mit szerettem volna mesélni? Sokszor emlegettem már, de nem lehet elégszer emlegetni ezt, és emlékeztetni magunkat, hogy az egészséges kapcsolatok azok nem fájnak, nem bizonytalanítanak el. A legfőbb jellemzőjük ugye az, hogy a partnerek kölcsönösen erőtadóak és felemelőek. Ezek a kapcsolatok nyilvánvalóan egyértelműen a szereteten alapulnak, és nem a hierarchián, a hatalmon és az irányításon. Nézzük meg egy kicsit közelebbről, és ez lenne a mai témánk, hogy mi a különbség abban, hogyha valaki a szeretet hatalmában hisz, úgymond, vagy a hatalom szeretete vezérli őt. Aki a szeretetet választja vezérfonalául, ha mondhatom, ilyen nagyon nagy szavakkal, ilyen nagyon pátoszosan megfogalmazva, az nyilvánvalóan megközelíthető, nyitottabb, kiszámíthatóbb, és hát ennek köszönhetően sokkal több őszinte, kölcsönösen támogató kapcsolatra tud szert tenni, illetve nyilvánvalóan nyitottabb lesz a konfliktusok esetén, hogy megoldja a nézetkülönbségeket, megoldásokat keressen, megoldásokra törekedjen, és hát mivel alapvetően meg akarja érteni a másikat, ezért arra is képes lesz, hogy meghallgassa az ő álláspontját. Alapvetően lelkiismeretes nyilván, és ebből következően felelősségvállaló is. Egyenesen kommunikál, és hát alapvetően arra törekszik, hogy a másik megértse őt. Aki ezzel szemben a hatalom megszerzésére tör, az könnyen belátható, hogy valószínűleg merev, makacs, rugalmatlan, azaz a saját elképzeléseihez mindenképpen ragaszkodó, és sokkal inkább jellemző az rá, hogy megmond, hogy kijelent, mint hogy meghallgatna, vagy kérdezne, vagy egyáltalán kíváncsi lenne. Elképzelhetetlen vele a vitázás, mert hogy a vitázás arról szól, hogy 2 ember érveket ütköztet, ugye? De hogyha valamelyikünk hatalomra törekszik, akkor az értelemszerűen kizárólag
nyerni akar a nézeteltérések során, és gyakorlatilag a lenyomásra, a megsemmisítésre törekszik. Társas kapcsolatokban gyakorlatilag az, aki hatalmat keres, az haszonelven fog működni. Akinek semmi haszna nem lesz az ő életében, az ő elgondolásai, törekvései mentén, arra nem fog időt és energiát fecsérelni. Csak érdekből és átmenetileg lesz hajlandó arra, hogy a másik szükségleteit figyelembe vegye. A kapcsolatai adok-kapok tranzakciókká fognak silányolni egy ilyen embernek, és képtelenség vele mély meghitt kapcsolatokba kerülni. Megnyilvánulásaiban gyakran érvénytelenítő, kritikus, kijavító, hiszen nem tud különben fölét kerekedni és hatalmat szerezni feletted. A szeretet alapvetően megerősítésre törekvő, míg a hatalom ugye felülkerekedésre. A szeretet kapcsolatokat teremt, a hatalom alapú kapcsolódásban igazából az az elvárás, hogy igazodj, megfelelj. A szeretet befogadó, diplomatikus. A hatalom erőfitoktató, kirekesztő. A hatalom kizárólag az azonnali eredményekre hajt, mintha nem lenne holnap. A szeretet a jövőt is szem előtt tartja, hiszen azt szeretné, hogyha a kapcsolódás fennmaradna. A szeretet felszabadít és építi az önbecsülést, empatikus, míg a hatalmaskodás korlátoz, lerombolja az önbecsülést, és fájdalmat okoz, mint hogy átgyalogol a másik érzésein. Míg a szeretet építi a társas kapcsolatokat és biztos hátteret nyújt, addig a hatalom a csodálatra, a meghunyászkodásra kényszerítő, illetve kritikát és megvetést kínál. A szeretet örömet hoz, a hatalom pedig paranoiát szül. Könnyen átlátható mindezek alapján, ha velem együtt végig gondoltad, hogy igazából nincs közös halmaza a két embernek, akik közül az egyik a hatalomra tör, a másik pedig érzelmi alapon képzeli el a kapcsolódást. Sem párkapcsolatban, sem barátságban, sem szülő-gyerek vagy testvéri viszonyban, azaz kimondhatjuk nyugodtan, hogy semmilyen bizalman alapuló kapcsolódásban valójában nem tudnak együttműködni. És mindezeket végig gondolva is egyértelmű, hogy színtiszta illúzió az, amit a kapcsolat kezdetén állarcot viselve, személyre szabottan létrehoz a narcisztikus partner, hiszen neki a legfőbb törekvése az, hogy a hatalmába kerítsen, kontrolláljon és lenyomjon. Remélem, hogy meggyőztelek róla, hogy nem valószínű, hogy perspektívikus egymást építő kapcsolatra valaha is képes leszel egy olyan emberrel, aki alapvetően hierarchiában gondolkodik, és nagyon durván hierarchiában gondolkodik, és ennek keményen érvényt is szerez. Köszönöm, hogy velem gondolkodtál, ha pedig úgy döntesz, akkor várlak a workshopra. Szép estét kívánok!